Csapó, fégató alla veneziana, vagyis velencei máj. Ezt szeretnék nektek ma készíteni. Isteni finom, nagyon nagy klasszikus. Ez egy tipikus venetói étel. Nagyon-nagyon egyszerű elkészíteni, semmi komplikáció nincs. Borjúmáj szükséges hozzá, de ha nincs borjúmáj, akkor természetesen a sertésmáj is jó hozzá. Ehhez a fehérhéjú hagyma szükséges, pici zsája. Nekem természetesen van itthon friss zsája, babérlevél, de hogyha nincs mondjuk friss zsája, akkor nyugodtan egy-két levél, babérlevelet is, ez is természetesen jó hozzá. Fehérbor, olaj, vaj, polenta. A polenta elmaradhatatlan, mert a polenta ugye régen a szegényeknek az étele volt. Ugye polenta az mindig volt otthon, mert a kukoricalisztből készült tulajdonképpen. Nagyon-nagyon egyszerű, vízzel fel kell főzni. Én már ezt elkészítettem tegnap este, de mutatom lépésről lépésre ezt is. Sok étteremben is megtalálható, mert ez egy komplett ebéd, vagy komplett étel, amit most már nagyon-nagyon, szóval szinte minden vendéglőben is megtalálható. De hát természetesen a háziasszonyok is főzik, ami a legklasszabb dolog. Úgyhogy mutatom lépésről lépésre, gyertek velem, és akkor kezdjük. Tudjátok, minél előbb elkészül, annál előbb kóstolunk, igaz? Elkészítem most a polentát. Az első lépés, hogy mielőtt még nem forr a víz, akkor beleteszem a nagy szemű sót, és elkeverem benne. Forr a vízünk, és szépen adom hozzá a kukoricalisztet, és itt figyelni kell, eléggé oda kell figyelni, mert nem szabad, hogy görcsös legyen a polentának. Ez a lényege, hogy mindig-mindig keverni kell. Nem szabad, hogy görcsös legyen. Ha úgy érzitek, vagy úgy látjátok, hogy görcsök vannak benne, akkor inkább így álljatok meg, és akkor keverjétek. Hogyha látjátok, hogy nem görcsös, akkor utána újra elkezditek beleszórni a lisztet. Most körülbelül egy négy tagú családnak egy 2 liter víz és egy fél kiló kukoricaliszt szükséges. A lényeg, hogy a edény mély legyen, mert ugye fog fröcsögni a polenta, és ugye ne koszolja össze az egész konyhátokat. Ezt szépen elkevertem, és akkor adom hozzá szépen. A kukoricalisztről annyit szeretnék mondani, hogy van vastagabbra dalált kukoricaliszt és vékonyabbra. Hogyha vastagabbra elég durung szemű a kukorica, akkor körülbelül 40 perc a főzés ideje. Hogyha pedig vékonyra van darálva az ilyen instant, akkor pedig elég egy ilyen 20 perc, körülbelül 20-25 perc. De hát megkóstoljátok is, mikor látjátok, hogy finom, puha, olyan, mint egy krumplipüré, akkor készen van. De a polentát nem szabad soha magára hagyni, mert nagyon könnyen leéghet. Úgyhogy ezt itt kell keverni, keverni kell, gyíra, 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 és akkor lesz finom polentátok. A gasztrokultúrában most már nagyon-nagyon sűrűn megtalálható a polentás receptek, de egyébként nagyon finom, sima sajtokkal is télen belefőzni a polentába, sajtdarabokat, ilyeneket, szóval majd fogok még olyan receptet is csinálni, oké? Szépen elkevertem, nincs benne görcs, és jó, alaposan át kell keverni, és akkor utána most fogom, és akkor lefedem. Így né. Látjátok, jól puffog, és akkor ilyenkor szépen lefedem, hogy ne fröcsögjön szét, mert elég könnyen bekoszolja a konyhát, úgyhogy érdemes lefedni. Amikor már ennyire puffog tulajdonképpen, akkor az már azt jelenti, hogy nagyon kevés víz van benne, és már kezd megfőni. Akkor, látjátok, ez a normális, szóval ne ijedjetek meg tőle, ez a normális, hogy ilyen nagyon-nagyon sűrű, látjátok, mint egy sűrű tejbegríz. Meg megkóstoljátok, és akkor, hogyha még éreztek benne lisztszemcséket, akkor még nem jó. Akkor még vissza kell takarni, és akkor hagyj puffogjon magának. Megkóstoltuk, és akkor úgy látom, hogy jó ez a polenta, erre a fadeszkára fogom kiönteni. És itt fog kihűlni. Oké.
elsimítom, bevizeztem a falapátot, és akkor szépen megcsapkodom, és akkor így szép sima lesz. Bevizeztem a kezemet, és akkor még így forró, felnyomom, és akkor adok neki egy ilyen szép magas formát, így. És akkor így hagyom kihűlni. Egyébként, hogyha nem akarja, ha valaki nem akarja így deszkára kitenni, akkor egy sima tepsibe is ki lehet tenni, és akkor olyan forma lesz. De hát régen így készítették, most én is így készítem nektek. Megtisztítottam a hagymát. A velencei májnak a lényege, hogy nagyon sok hagyma kell hozzá. Egy három hagyma minimum egy fél kiló májhoz körülbelül. A hagymát ketté vágjátok, félbe vágjátok, és akkor ilyen szép, vékony szeleteket vágtok. Sírás nélkül nem úszunk meg, csajok. Olajat és vajat hevítünk. Itt tudjátok, itt Venetóba a olaj és vaj nagyon-nagyon sűrűn használják. Hozzáteszek egy kevés vajat. Összemelegedett az olaj és a vaj, és akkor most elkezdem stufára, ami azt jelenti, hogy jól össze kell főzni tulajdonképpen, nem sütni, először főzni, és utána lesz lesütve. És közepes lángon, és hozzáteszem ilyenkor a babérlevelet, már rögtön, a zsáját, és akkor most hozzáöntöm a fehérbort. Teszek egy két korty vizet, kimosom vele a poharat, és akkor ezt is hozzáöntöm. Így, né? Szépen kislángon fő itt magának, és akkor lefedem. Amíg fő a hagymánk, fedő alatt addig elkészítjük a polentát, és egy trükköt szeretnék nektek mutatni, hogy vesztek egy sima háztartási cérnát. A cérnával szépen el tudjátok vágni, felszeleteljük, és akkor serpenyőbe ropogósra lesütöm. Így, alulról végigmentem, hogy ne tapadjon hozzá, és akkor fogom, bemegyek, és csak szépen így végighúzom. Látjátok? Gyönyörűen elvágja. Mutatom, látjátok? Nézzétek, milyen gyönyörű. És akkor nem kell késsel killódni, és olyan méretre vágjátok, ami nektek megfelelő. Így szépen tartjátok az egyik kezetek, és pillanatok alatt végig lehet húzni. Már el is vágta. Így. Elvágtam hosszába, látjátok? És akkor most fogom, és akkor így a másik irányba is ugyanúgy elvágom. Cérnával gyönyörűen fel lehet vágni, látjátok, és nagyon szép a széle. És akkor ezt fogom, és akkor a sütőt bemelegítem, a serpenyőt, és ropogósra megsütöm. Beleteszem a polentákat, és akkor ez így szépen le fog sülni. Jó, ropogósra. Nem szabad hozzányúlni, csak hagyni, hogy hagy süljön. Sül a hagymán közben, és akkor elkészítem a májat. Addig még visszateszem a fedőt, és akkor még jobban összefő. Én itt papírral leítottam a májat, és akkor most szépen összevágom. Most ez is ízlés kérdése. Van, aki itt Venetóba is szélesebbre vágja, van, aki keskenyebbre. Én ilyen közepesre hagyom, ilyen jó két ujjnyi körülbelül, se nem vékony, se nem túl vastag. A hagymánk, látjátok, már kezd rózsaszín lenni, és akkor még egy picit sütöm. De közben megfordítottam már én a polentánkat, látjátok, milyen gyönyörűen, ez már ropogós. Megfordítottam, és akkor itt is szépen megsütöm, hogy jó ropogós legyen. Egy mély tányérba szórok le lisztet, de nagyon-nagyon kevés lisztet, összeforgatom benne a májat. Ezt kézzel érdemes, célszerű készíteni, mert ez egy ilyen munka. És csak éppen, hogy csak összeforgatom egy nagyon-nagyon pici lisztet. Nagyon szépen megkaramellizálódott a hagymánk. Gyorsan kivettem a hagymát, hogy le tudjon sülni a máj, mert ennek, tudjátok, nem szabad, hogy főt jellege legyen a májnak, hanem sült jellege, hogy nagyon szépen le kell sütni. Nézzétek csak így. Nagyon szépen le kell sütni. Kivettem egy májat. Most ketté vágom, megmutatom nektek. Ez már tökéletes. Rózsaszín. Látjátok?
gyönyörű szép rózsaszín, most megkóstolom, de biztos, hogy jó, mert ugye nem először készítem ezt. Mamma mia, vaj puha. Oké, készen vagyunk. Gyönyörűen lesült, hozzáteszem a hagymát, jó, összekeverem. Most teszek rá sót. Tudjátok, a májat előre nem szabad sózni. Most tekerek rá frissen őrölt borsot, tudjátok, az is nagyon finom, amikor frissen van őrölve. Polenta készen van, máj készen van, úgyhogy most kitálalom. Elkészültem a velencei májunkkal, isteni finom gyerekek, készítsétek el. Alulra letettem 2 csík sült polentát, és akkor elkockáztam csak a díszítés kedvéért ezeket a kis polenta kockákat, és akkor balzsamecettel kipöttyöztem. A balzsamecett nagyon-nagyon jó ízt ad a sült dolgokhoz, sült májhoz főleg. Próbáljátok ki, hát aki természetesen nem szereti a balzsam ecetet, az ugye ne tegye hozzá. Szerintem nagyon finom, próbáljátok ki. Ha tetszett a videó, akkor természetesen lájkoljátok, azt megköszönöm. És a barátaitoknak osszátok meg, hogy ugye mindenki tudjon részesülni ebből a finomságból ismét. És jövünk a legközelebbi videóval. Sziasztok, és nagyon jó étvágyat kívánok. Ciao, buon appetito, ciao.